Bazd meg a telefonom! Hey! Hát ez gatya öcsipók. Mi történik? Hol Miki? Hol Miki? Ó, szia, csak te vagy. De most én most alszok, hagyja. Ne aludjál. Miért ne? Hát azért, mert éppen a második részt vesszük fel, a vándloknak a második részt. Ja, tényleg? Ezek a hangok, ezek nagyon jók. Na. Ja, hát akkor át kell öltöznöm, várja. Szóval, Berci. Mi? Kezdhetjük is a mai projektet. Szóval is a blokkot. Szóval, nagyon jó felöltöztünk most ehhez az akcióhoz. Ájsos. Hogy azért kezdtük újra, mert az előző világ bugos lett valamiért, és nem tudtunk blokkot ütni. Szóval most volt újra kezdtünk, de nem baj, már amúgy ettől függetlenül folytatjuk. És történt egy pár változás, ugyanis most már sokkal jobb minőségű lesz minden, és nem hallatszanak majd áthangok. Úgyhogy nagyon meg. Jó, hogy átszódott minden hang, és akkor igen, de most nem. Igen, és a videót, amikor terveztük a részt, akkor nem, tehát akkor bugos volt, úgyhogy most muszáj volt újra készíteni. Na, én amúgy erre elépítek. Újra. Megcsináltam, az lesz a célunk, hogy kinyírjunk mindenkit, amit csak tudunk. És ugye ezt már egyszer megpróbáltuk felvenni, csak ezt béna voltam, és nem hallottam. Most viszont hallottuk, és akit tudunk, azt ki fogunk írni, és akkor nagyon jó klippek születtek, amiből lehet majd rakok fel egy videó, de nem biztos. Úgyhogy most megpróbálom mindenki. És ki az a mindenki? Azt ugye remélem el tudod mondani. Ja, hát a mindenkiből eddig csak igazából hármat ismerünk. A többi az még meg lesz. Hát nem. Például a Midnight Larker. Ja, de hát, hogy akikkel itt találkoztunk. Ja. Jaj, elnézést kérek. Berci. Társunk van, azt születtél, társósak vagyunk. A beatbox. Na, úgy kell kezdeni, hogy már most akkor kéne egy platformot csinálni, ahol tudnak spónolni, és egy házból bumerángon, mert a bumerángot a legkönnyebb lekraftolni, azzal ki kéne majd őket nyírni, és most jó, hogyha még ma el tudnám kérni a főszintet. Possibulat. Az ez király lenne most, ma el tudnám kérni a főszintet. És ők még nem dolgat. Tudod mi a baj? Mi? Az, hogy le fog menni a nap, és nem tudjuk megcsinálni a köves izét. Szóval most már mindegy igazából, de nem baj. Na, szóval. Adok neked még fát. Azt inkább rakd be a chestbe. Ja, mondjuk jó, köszi, ez mondjuk lehet kell mégis. Csimalat. Oly. Bákká! Na, Berci. Ki kéne fákjázni itt mindent, igen. Berci. Igen. Nézd rá. Nézd a napot. Ó, hát amúgy ez... De nézd, folyamatosan. Ratatatata! Mit
Pókember minden túlél! Pókember minden túlél! Ó, basszus. Spider-Man! Oh my god! Túlél, de főleg a rózsaszín táskával. Hallod, az azért mindent visznak. Fá, kunkori fa. Tudod mit? Én is segítek ütni a blokkot. Menj már! Segítek ütni a blokkot. Ne, Szóval, Berci, szertartás! Várj. Te odaülsz, én ide ülök. Na, Szóval, beszélni kell. itt az asztal. Na. Utolsó maradványok szegény pork chopról. Szegény. 1 perc csönd. Mondom 1 perc! Mondod csönd! 1 perc csönd a nyugalomé. A kurvant. Porcsiér. Szerintem együk is meg. Minden. Mit csinálsz? Ha? Meg is ettem. Finom volt a mondjáskü. Nyugalom itt. Brrskibidído! Basszus! Ezt nem hiszem el! Mini toilet, ezt nem... Skibidído! Dum! Jaj! Ásó, bakker! Kapd be a fityma, szóval... Mi? Mit csinálsz? Free! Please! I need this! My mom's kinda homeless! Amúgy 67 blokkot ütöttél ki. Üssük! Ó, basszus, eldölt a mikrofonom, várja. Majdnem bárány. Nagyon szerintem üssük a blokkot, hogy tudjunk rakni fákját, mert ő itt eléggé baj lesz. Őt már meg is ölhetjük KFC-nek. KFC! KFC fried chicken! Gyere, körbe, maraton! Gyere! Maraton! Na, hát ez leesett. Hát az gacs. A csülkös bableves minden. Faragja! KFC! De, ja. Na, akkor meghosszabbítom a platformot, csinálunk egy házat, csinálunk egy platformot, ahol tudnak spawnnolni, és este kinyírunk mindenkit. Csak ennek a szarnak amúgy végre upgrade-elnie kéne. Oh! Please, I need... Ennél kitölért. Ez milyen hang? Oké. Poharamat vinnem kéne, 6-7. Ez a hang, ez úgy szeretem ezt a pohártöltés hangot. Hát, ezt nagyon szeretem. Hallod, már minden, és akkor annyit adok, hogy... Hát, ezt nagyon szeretem. De ezt végre nem kell majd szenvedni az állatok bevitelével, hanem... Jó. Menj, bárány, figyelj bárány, hogyha bemész, akkor kapsz tőlem 100 000 forintot. Figyelj, ha engedelmeskedsz, akkor kapsz. Én nem kapok, és... Jó, figyelj, kapsz. Hát be lesz kizidízva. Figyelj tehén, hogyha bemész, kapsz. Na.
Állj meg egyenesen. Belenézik az arcodba. Most is Milyen már szép. összifog! Ja, várj, baszi. Nem fogom el... Ezek mik voltak? Hallod? Bárány. Én láttam ilyen izéket lent. Várjál, ezt még egyszer megnézem. Ilyen varjak voltak félúton. Tényleg. Ilyen varjak, vagy nem. Ó, hálna. Ana. Mi? Jaj, Na, bárányt azt hozd be. hol a bár... Hozd be a Elmegy bárányt. a láda tetejére az... De bár... Szívem a bárány. Lá. Csalogass! Na jó, tök királyok vagyunk. Na! Következő éjszaka már házunknak kell lennie, mert onnantól felül spónoltak, és meg is csináltunk. Semmi. Mi kijött? Na jó, ez a bárány, ezzel valami van. Na jó. Menj be! Hé, hé! Hé, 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 hé. Hé, bár, hé, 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 hé. Na, Hat. mit csinál? Na, Megöljük a bocit. ne, őt tartsuk meg, kell. Oké. És akkor oda mész is meg. Akkor ideje megfejni téged, boci. Na gyere ide! Mit? Oly, megiszom. Várja, ennek ez legyen az izéje. Nézd, hogy így nézek ki. Gyere, gyere, gyere. Nézd. Jó. Ez nagyon jó, várjál, ezt is megosztom. Sís. Shared friends. Elküldtem. Mit csinál a tehén? Menj innen, tehén. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Jó! Izé, rebirth. Itt már mindjárt Upgrade. Ez a... Yuri Space 2, The Underground. Many monster roam for nem tudok olvasni. Na, szóval, jöhetnek ilyen bányás szörnyek, tehát a creeper, zombi, jönnek a zombok igazából. Adsz nekem is blokkot. Mindjárt még szedek mondjuk. Ennyit, és a többit ír. Egyelőre. Nem kell nekem már. Jó, nem Én nem spawnolok. Jaj, Jön. remélem nem spawnolom még én itt kraftolgatok. Itt van Sanyi. Van nálad fa? Amúgy tényleg a Sanyi. Van nálad fa? Még egy szint, és akkor... Jó, lesz pólunk, mert már ugye van bőrünk, több bőrünk, abból már tudunk csinálni meg még a fonal. Hát akkor tudunk csinálni ilyen cuccokat. Az csak jó. Igen. Dam bididam. Pam pam pam. Mind a ládában, ami a volt. Oké. Jó. Azt a. Ez a szarok. Melyik a rendes víz? Jó, az. Csinálok egy olyat. Oké, most már belehúzok, mert muszáj lesz ezt megcsinálni. És mivel copper semmire, az nekem kell, mert az a falnak jó lesz.
Ja, hogy ez magasabb lesz, értem. Hát legfelső, itt lesz majd a izé. Itt ahol vagyok, itt lesz majd berendezve, és felül lesz majd a dobálós világos. Oh! Bazd meg! És jó, ez nagyon jó ez. Na, most hát az előző nem tudom hány percben nem tudjuk mindent csinálni, de most be fogunk lépni ugyanis, mesélem a platformot, és csinálunk ugye bumerángot, és azzal szét fogunk csapni mindent. Nem inkább hammert. Hát, amúgy tényleg hammert is, meg bumeráng. Mind a kettőt, mert bumeráng is. De mennyi ilyen kicsi kutyú tehenünk lesz. Kicsi kocsi Suzuki. Úgy, hallod? Erre most jövök rá, hogy nézz a nevet fölé. Nézz a nevet fölé itt. Vagy az én nevem fölé látod itt ezeket írja a neved fölött, hogy blocks. Hát igen, Neved alatt. hogy hány blokkot ütöttél ki. De menő! És várja, te 347-et, én megnézem, én 391-et, akkor az, matematikas kacok, akkor az 67! Úristen! Na, üssük a blokkot, és ez az este, ez a megváltó lesz. Mi a ficsma? Nagy ringet kérhetek? Nálad van az ring. Nincs, a ládában van. Ládában hol van string? Fölsőben van? Ja, fölsőben van. Látom, te is kraftolgatsz, amúgy estére pont meg lesz. Figyeld! Jó, amúgy én is csinálok olyat. Várjál, kipróbáltam megint rajta. Hát, na. Ott van! Gyere be, gyere be! Ojjaj, amanóba! De kapja! Nézd rá! Jó, jó, jó! Nézd rá! Jó? Nézd rá! Te folyamatosan... De miért nem néztél rá? Hol? Ott a mimikár! Bazd meg! Én is látom! Várjál! Ha jön le mész az Thing inside me, it's controlling me. I can't help myself. legközelebb le fogom mészezni. Vagy mi? Hallod? Hammer, igen. Szerintem menjünk le a cuccainkért. Én nem, Aha. Én nem voltam meg. Én sem. Ja, jó. Jó. Szóval. Jó, jó. Ez Én csak majdnem. Na, jó, na, kezdődik amúgy. Beindulnak De mi a retek, miért van itt ennyi állat? Vagy... Azt mondjuk azért... Nézd rá! Jó, menjünk! Picsámat lekéstünk!